mesélj valamit. Mesélek. Gyere velem a Mese-szigetre. A bolhavári sütkérezde. Mesejáték. Írta Bálint Ágnes. Rendező Solymosi Ottó. A szenzációs eseményekkel. Kakuk, kakuk, kakuk. Borzalmas szerencsétlenség a homokosi túrjafúrja aluljáróban. Wow, wow, wow. Kéreg egy harsonát. 60 fillér, köszönöm. Borzalmas szerencsétlenség a homokosi aluljáróban. Na hadlám, mi az a borzalmas szerencsétlenség? Összeütközött két vakondok a homokosi turja-furja aluljáróban. Wow, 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 wow. Az összeütközés következtében az aluljáró beomlott. Mire a mentési munkálatok megkezdődhettek volna, a két vakondok kiásta magát. Wow, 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 wow. Mi derülsz, micsorogi, morogi? Wow, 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 azon, hogy már megint beugrottam ennek a csibész kakuknak. A bolhavári harsona a világ legunalmasabb sajtóterméke, de úgy tudja hirdetni, hogy mindig újra meg újra lépre megyek. Külföldi vendégek? Ez csak ugyan érdekes. Minden jót, vicsorogi. Szaladok én is újságot venni. Egy harsonát kérek. 60 fillér, köszönöm. Szenzációs eseményekkel, érdekfeszítő riportokkal megjelent a bolhavári harsonát. Hát akkor lássuk azokat a külföldi vendégeket. Persze, ahogy én ezt a kakukkot ismerem, biztosan egy árkon túli szöcskét nevezett ki külföldi vendégnek. Na nézzük, Hörcsök falváról jelentik, jól halad a gabona betakarítás. Ez nem az, madárjelztő divat bemutató, nem érdekes. Itt van, külföldi vendégek érkeztek, a bolhavári sütkérezde megnyitására. Micsoda! A nemzetközi küldöttség tagjai között szerepel Theobald Tiger, az ismert bengáliai tigris. Na hát, egy tigris! Egy valódi tigris bolhavárot! Hát ez olyan esemény! Rohanok is a fodrászhoz! Belakoztam a tollacarkáni asszony. Természetesen, Birkuci, nem azért csináltattam ezt a gyönyörű tollfrizurát, hogy mindjárt összekucolja a szél. Aranyos Birkuci, ugye hamar sorra kerülök? Pillanatokon belül, kedves dorombolka, egy tarany berakásom és egy bunda kifésülésem van mindössze. Siessél, aranyos Birkuci. Igen. Sarkáni asszony, de jó neked, a te tollazatod már ünnepi díszben ragyog. Na hallod, dorombolka, hát csak kiszépítem magamat erre a nagy eseményre. Bezony, ilyen sütkérezdét nem minden nap avatnak. Nem minden nap, és nem is akárhol. Birkuci drága, igen. A tarajamat ne olyan fiatalosra. Miért? Nem vagyok én már mai csirke.
Ó, csúkanyú kedves, a rózsaszírom alakú taraj már a múlté. Most a diógeres formájú taré a divat. Na jó, nem bánom. És azt mondják, a sütkérezdében van külön kapirkáló rész. Igen, igen, én már megnéztem a magasból. A pázsit, mint a leggyönyörűbb zöld bársony szülére. Be, legelni is lehet belőle. Hová gondolsz, Birkuci? Legelni abból a pázsitból? Az a rövidre nyírott pázsit kimondottan sütkérezésre való, bár én a magam részéről... Egy kis fufrut, Birkuci. Igen. Na, szóval én a magam részéről inkább homokban sütkérezem. Jó meleg naptól átmelegedett homokban. Hajjaj, kukanyó, hiszen van álmod az is, mindjárt a kapirgáló mellett. Tiszta, szitált homok az egész. Persze, én szeretek olyan apró kis kavicsokat csipegetni a homokból. Jó tesz az emésztésem. Van ott minden. Az egyik részben kvarc kristályos folyami homokban lehet sütkérezni. Abban aztán van apró kavics, kagylózuzalék. Kagylózuzalék! Ó, az nagyon egészséges. Dorombolka kedves bunda fehérítés lesz. Magam se tudom. Eléggé fehér a bundám így is, nem? No, de egy ilyen alkalomra csak fehérítes kidorombolta. Olyan legyen a bundád, mint a frissen hullott hó. Hogy támuljanak azok a külföldiek? Érdemes volt rászánni az időt a fehérítésre. Hát úgy rohantam. Nem késtem el. Á, még csak most jön a dobos gémet fúvós zenekara. Jaj, hol a tigris? Nem látom. Annak a sátor formájukban gesztenye fának az ágai takarják el. Te már láttad? Ajjaj, én ne láttam volna. Na, és miért? Nagy és csíkos. Nagyon csíkos. De még mennyire? Hát olyan kíváncsi vagyok rá. Gondolod, hogy beszélni is fog? Biztosan, mert több vadmacska vazult láttam vele a tolmácsot. Vadmacska vazult tud tigrisül? Ezek szerint? Jaj, úgy szeretném már hallani ezt a tigrist. Várj, még csak most sorakozik fel a kandurdalárda. Ó, már megint, már megint. Minden ünnepélyen végig kell szenvednünk a keserves nyávogásukat. Az a kis kecske, amelyik mindig szavalni szokott. Jaj, persze, a legelvényi Gidus. Ünnepi vers. Nagy napra virat ma, bolha várnak népe. Megnyílt a modern új, szép sütkérezdéje. Nincs több a világon, ilyen sütkérezde, erre a fényes nap kedvtelve tekint le. Elég rövid volt. Annál hosszabbnak ígérkezik Medve Mihály szónoklata. Brum, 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 brum. Kedves bolha várjak,
Azért gyűltünk most itt egybe, hogy felavassuk szép új létesítményünket, amely bízvást mondhatjuk páratlan a maga nemében. Brum, brum, brum. Jogos büszkeség dagaszthat minden bolhavári kebelet, midőn végig járthatja pillantását ezeken a selyem fényű pázsit kockákon. Ezeken a bársony símaságú homokpászmákon, a bolhavári leleményesség és áldozat készség meg annyi tanújelén. Brum, brum, brum. Valamennyien emlékszünk még arra az időre, mikor sütkérezdénk helyén még csak egy hepehupás pusztaság terült el, bogáncs karókkal, vakont túrásokkal. Jaj, mi csak a hepehupáknál tartunk, dél lesz remedve, Mihály szóraklata elhömpölyög a sütkérezde elkészülését. Úgy elálmosodtam. Jaj, mi volt ez? A tigris közbe ordított, úgy látszik, ő is unja a hosszú szónoklatokat. A tigris, most már én is látom. Miau, mi hatalmos, mekkora bajusza van, és a csík. Brum, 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 akkor inkább szóljon erről, ami kedves, híres, nevezetes vendégünk. Teopald Tiger, az ismert bengáliai tigris kíván szólni. Nézd, Dorombolka, Bebe Mihály, milyen kicsire összehúzta magát. Zakányasszony, miau, nem akarsz esetleg néhány ággal feljebb röppenni? Azokon a vékony ágakon nem ülnénk ilyen kényelmesen. Miau. Csak nem ijedtél meg a tigristől? Nem, csak egy kicsit mondhatni. Miau, megilletettem. Halljak a tigrist! Nagyon örül, hogy tanulja lehet ennek a felemelő ünnepségnek. Se szeri, se száma azoknak a kellemes benyomásoknak, amelyeket a sütkérezde előzetes megtekintése során szerzett. Ne szegény a tigristől! Minek hoznak ide szopós gidákat? Ami azt illeti, én is minél távolabbról szerettem nézni, olyan félelmetes! Igazad van, Lundanyú, azok a szemkápráztató csipkok a bundájánk. És azok a sarló alakú karmok, hol kigyújtja, hol behúzza, még nézni is rozgál. Én nem is találom olyan félelmetesnek ezt a tigrist. Könnyű neked szorkálni ott a fa tetején. Nem azért, igazán nem azért, de hogy jól megnézitek, a szeme így olyan zöld, mint dorombolkájé, és éppen úgy hunyorog is vele. A bajusza is szakasztatójál. És a mozgása, figyeled, Lúdanyó, úgy mozog, mint a macskák. Igen. Minél tovább nézem, annál több macskaszerű vonást fedezek föl benne. Ha nem volna olyan nagy? Ha nem csak akkora, mint mondjuk Dorombolka. Igen, és a bundáját nem tarkítanák azok a félelmetes sávok. Ha mondjuk fehér bundája volna. Akkor össze lehetne téveszteni Dorombolkával, igaz? Igen. Igaz. Érdekes. Csodálatos. Nincs ebben semmi csodálatos, hiszen a tigris is, meg én is. Miau, ugyanabba a családba, a macskafélék családjába tartozom. Ó, szóval rokonok vagy csak egészen távolról. Hát akkor is. Sosem mondtad, hogy ilyen nagy hírű családtagja vagy. Sose került eddig szóba. A tigris közben befejezte a beszédjét, és mi nem is figyeltünk. Bolhaváriak! A sütkérezde ettől a pillanattól kezdve rendelkezéstekre áll. Repüljünk, kedves
gyerekeink, hogy jó helyet kapjunk. Hága, ó, én már nem bírok úgy repülni, mint te. Libakorom már még csak-csak. Én se igen használom már a szárnyaimat. Inkább gyalog járok. Nem baj, miau, legalább együtt mehetünk. Nézd, Tyúk anyu, még mocsár rész is van. Mi a csoda? Na, mert ugye a vaddisznók sekélyes langyos vízben szeretek sütkérezni. Né, hogy teleülték már az egész medencét. Nem sajnálom tőlük. Az igazat megvalva, kifejezetten idegenkedem az eféle nyírkos helyektől. Én a bokrok tövében szeretek sütkérezni. A hullott levelek puha szőnyegén, ahova szűrt árnyékon keresztül foltokban esik a napfény. Á, van itt hely, gyere, csak gyere, gyere, ott a sok jázmin bokor. Én itt maradok a kapirgálóba, kedves kém. Jó kapirgálás, Tyúk anyu! Kellemes sütkérezés! Köszönjük szépen! Hód, anyu, nézd csak, itt már minden bokor alja foglal. Ennyi. De ott talán még szoríthatnának neked egy kis helyet. Hallod ezt, Lúd anyu? Inkább megyek a sötét pincébe, mint ilyen irigy kutyák közül. Ennyi, elkéstünk. Talán ott a kecskét. Na. Nincs hely. Micsoda tömeg. Oda néz, Dorombolka. A tigris még csak most ért ide. Jé, nyilván végigvezették az egész sütkérezdén. Szeretnék kipróbálni a sütkérezési lehetőségeket. Mondd meg neki, Vazul, brum, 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 hogy ott a jázmin bokrok tövében a legkellemesebb. Hallod ez, Lúd anyu? Medve Mihály úgy tesz, mintha ott még volna egy talpalatnyi hely. Ó, de a Dorombolka, nézd csak! Az a tövérdebb kutya! Miau, szétszaladt! Na hát, mintha csak a szél fújta volna ezt a sok kutyát! Az Dorombolka, mit forgolódtak itt? Nem találtatok sütkérezésre alkalmas helyet? Hát mi nem, hanem bezeg a tér is! Miau, képzel csak szarkálni! Károly, nem egy perccel előbb röppeltél erre! Bizony, miau, miau! Akkor láthattad volna, hogy a tigris egy ordítására, miau, mindjárt lett hely. De még mennyi! Egyedül napozik őkem az egész jázminósban. Hát látod, Dorombolka, mit tesz a tekintély? A tigrisnek mindjárt került hely, mert a tigrisnek tekintélye van. Igazad lehet, szarkálni? Nekem mind csak azt mondták, nincs hely, nincs hely! Mert neked nincs tekintélyed, Dorombolka, pedig ha jól meggondoljuk, mint a tigris rokona, ugye? Távoli rokona. Ugyan mit kell azt a távolságot annyira hangsúlyozni? Rokona vagy a tigrisnek, és kész! Hajolj csak ide, majd megsúgom, mit tennék én a te helyedben, hogy tekintélyem legyen. Micsoda szerencsém van! Üres az egész fodrászüzlet. Miau, Birkuci? Dorombolka, parancsolj csak befelé. Miau, látom, nincs senki. Most mindenki a sütkérezdében sütkérezik, és te? Hogy te? Mivel szolgáltok tulajdonképpen? Festés lesz, Birkuci. Festés, igen, és hozom a bajusz festéket. Birkuci, nem a bajuszkámat festjük be, hanem... Miau, a bundámat? Hát miért? Nem elég fehér? Ennél fehérebbre nem tudom festeni, Dorombolka. Nem is fehérebbre akarom, Birkuci, hanem más színűre. Más színűre? Ezt a gyönyörű bundát, amit nemrég kifehérítettünk? Milyen színűre akarod ezt festeni? Tigris színűre. Birkuci. Tigris. Igen, olyan szép, ízléses, sötét sávokkal. Tudod, hogy olyan legyek egészen, mint egy kis tigris.
szeretet. Itt kapirgáljatok. Itt kapirgáljatok, aranyoskáim, ahogy mutatom. Szépen erőről hátra. Úgy, úgy, úgy. Pöhölyke, fiam, hajlítsd meg kicsit a lábadat. Mama, tigris, giliszták, gilisztája, csak ugyan. Kibikéim, ide hozzám, gyorsan, gyorsan, a kártyám alá. Csukanyú, minek ez a nagy izgalom, hiszen csak én vagyok. Dorombolka. Dorombolka? Hogy? Hát hogyan? Hát én mondom, hát nem ismersz meg, Csúkanyú. A hang, az csak ugyan dorombolka hang. De a bunda, ez a csikos tigris bunda. Hát meg most festette át Birkuci, ugye jól állnak nekem a tigris csíkok. Jaj, dorombolka, olyan vagy, szakasztott olyan vagy, mint egy kis tigris. Azért festettem át a bundámat, hogy legyen egy kis tekintélyem, hogyha a sütkérezdébe megyek, ne kelljen könyörögnem senkinek egy kis helyért. Sütkérezdébe mégy, dorombolka. Oda, tartsatok ti is velem. Gyerekek, pipikéim, akartok sütkérezni? Mama, de nem bánt ez a tigris? Mama, nem bánt, Csipikéim, értsétek meg, ez nem tigris, hanem dorombolka tigris bundába. Na, indulás, indulás. Sütkérezni megyünk. Ne szaladjatok úgy, mert felhevültök. Nézd, dorombolka. Itt jön a szépen szavaló kis gita. Igen, a legelvényi, aki, tudod? Kívántja az én egyetlen gyermekemet. Egy tigris. Nem tigris. Nem tigris. Jaj, fel ne öklej, kecske mama. Dorombolka vagyok. Tudod, az a fehér szelíd cica. Csak most átfestették a bundáját tigris színűre. Félek. Ez most a divat. Nyugodj meg, Gibi. Nem a divat miatt, hanem hogy... tekintélyem legyen. Ettől ugyan nem lesz még tekintélyed. Legfeljebb félnek tőled. Mint az én szegény giducim is. No, gyere, kis gidám, kapsz finom sárga répát. Gyere. Csúkanyó, kérlek, hallottad, mit mondott a kecske mama? Kó. Jaj. Ne vedd a szívedre, dorombolka. Jaj. Siessünk inkább, mert már lefelé hajlik a nap. Mami, ide gyere, mami, ide gyere, itt olyan jól adjas a homok. Na nézd, a csibikéim már el is helyezkedtek. Csibi, vigyázz, ne lökd föl azt a helyes kis kacsát. Vigyázzok, kacsuli, nézd milyen ott. Tudod ki az? Tigris, tigris. Megesz a tigris! Mama! Ki bántja az én aranyfejhez magzatomat? Senki, kacsa néni biztosíthat volna. Egy tigris! Segítség, tigris! Kacsa barátnőm, nyugodj meg! Én vagyok az kacsa néni, dorombolka! Hiszen ismered őt! A világ legszelidebb macskája. Szelid vagy nem szelid, ebben a tigris bundában egyszerűen félelmetes. És az én aranyfejes kicsi magzatom fél tőle. Azt hiszem, dorombolka, jobb, ha most tovább megy. Igen, menj csak hamarra. Ne riogasd itt nekünk a kis fejhes fiókáinkat. Igazán nem volt szándékomban senkit se riogatni. De megyek. Rám nem mondja senki, hogy megzavarom az apróságok sütkérezését.
A jázmin bokrokhoz megyek. Jaj, ha jól látom, három helyes kis cica sütkérezik ott. Úgy szeretem az ilyen játékos társaságot. Miau, cicuskám! Miau, cicuskám! Cicuskáim! Jaj, jaj, ne! Kis buták, ne szaladjatok! Elfutottak, mint a puskából kilőtt golyó. De kár. Egyedül unalmas sütkérezni. Akkor már inkább átnézek a kis kutyákhoz. Bolás, ugatós társaság az igaz, de inkább eltűröm a csaholásukat, mint a magam. Jaj, várjatok, kutyuskák! Várjatok! Hát elszaladtak ezek is, mindenki elmenekül előle. Most itt kukzsolatok egyes-egyedül, míg Arsics, akivel szót váltsak. Hát így igazán nem élvezett a sütkérezés. Ó, miau! Kirepül ott. Szalkáni! Szalkáni asszony! Kérlek, edeszkedj lejjebb! Miau! Gyere kicsi sütkérezni! Nem érek rá, Dorombolka, a hernyó kiállításra sietek. Egy kicsit azért igazán leszállhattam. Jaj, olyan egyedül vagyok. Igen, látom, tiéd az egész pázsit. Ugye mondtam, hogy tigris bundában tekintélyed lesz. De szakadni no, az... kellemes sütkérezés! Jaj, ne repülj olyan gyorsan! Kellemes sütkérezés! Ha a tekintély azt jelenti, hogy mindenki menekül előlem, hát akkor inkább nem kérek belőle. Hát ez is elszállt. Nem törődik velem. Miért is hallgattam rá? De hiszen ezt a festéket az én bundámról biztosan le is lehet mosni. Te vagy az, Dorombolka. Nagyon megkérnélek, hogy egy pár pillanatig légy szíves itt a függöny mögött helyet foglalni. Egy kis bárányt nyírok, és kérlek, hogyha meglát téged, rákezdi a bégetést. Értem, Mirkuci. Értem. Nem akarom, hogy a kis bárány megijedjen. Majd csendben lesz. Köszönöm, Dorombolka. Köszönöm. Na, milyen frizurát csináljak a barikának? Semmilyet. Értem. Szóval semmilyen frizurát parancsol a barika. Na, akkor csak itt körös körül, és itt oldalt egy cseppet, itt egy nyitszantás, ott egy igazítás. Na, most nézd a tükörbe, milyen szép lettél. Na, majd örülnek otthon, ha meglátnak. Na, menj csak, menj csak. Be, Barika, be, Barika, bejöhet, Dorombolka. Na, átfésüljem a bundádat, vagy belakozzam? Mirkuci, kérlek, az a helyzet, hogy én... Mirkuci, nagyon kérlek, mosd le rólam ezeket a tigris csíkokat. Hogy? De a csíkokat? De hiszen tegnap festettük, és olyan tüneményesre sikerült. Nem lehet megkülönböztetni a valódi tigris bundától. Nem kell, így tigris bundával senki nem akar velem. Hát, az igazat megvalva, ezt nem is csodálom. Tessék, Szarkáni asszony! Látta már a hernyó kiállítást, kedves szomszéd? Nem én. El nem ulassza megnézni, ilyen szépet még nem látott. A hazai hernyókon kívül megszemlélheti az öt világrész minden fontosabb hernyóját. Menjen, szaladjon, siessen! Köszönöm szépen, de az igazat megvalva engem sem a honi, sem a tengeren túli hernyók nem érdekelnek. Nem? Nem. Micsoda, micsoda köz
bizony, fantasztikus. Mit várhatunk egy kutyától, akinek az érdeklődését még egy hernyó kiállítás sem képes fölkelteni? Megbocsásson, szalkáné! Jó, hogy jössz, Dorombolka, képzeld, ez a közönyös ebb. Mi az, Dorombolka? Visszafehérítetted a bundádat? Ki a közönösebb, szarkáni asszony, ki? Nem érdekes, vicorogi. Ne is zavarjon engem, mikor ilyen megdöbbentő látvány veszi el a szavamat. Dorombolka, hová lettek rólad azok a gyönyörű, lenyűgöző tigris csíkok? Lemosat. De hát miért? Na én megyek sütkérezni. Menjen, csak menjen, ne zavarja a beszélgetésünket. Szóval miért mosattad le? Idegesített, hogy minden kis csíbe, kis kacsa, de még a kis macskák is, képzeld, ilyettükben elfutottak tőlem. Bolond vagy te, Dorombolka, hiszen ez azt jelenti, hogy már neked is olyan tekintélyed volt, mint a tigrisnek, és akkor lemosatod a bundátról azt a gyönyörű tigris színt? Mert rájöttem valamire, szarkáni asszony. És pedig? Hogy a tigrisnek sem tekintélye volt, hanem egyszerűen csak féltek tőle, mert olyan nagyot ordított. Na és aztán nem mindegy az, fő, hogy a sütkérezdében jó helyet kapsz. Persze, így fehéren, macskaformán lesheted, hogy bárki is átengedjen neked valami jobb helyet. Hát most már mindegy, megyek sütkérezni. Kellemes napozás, Dorombolka, kellemes napozás az árnyékban, mert más hely úgysem jut neked, te kis élhetetlen macska. Felhívjuk vendégeink figyelmét, hogy a sütkérezde területén rugni, harapni, karmolni és öklelődni hatóságilag szigorúan tilos. Felhívjuk a kedves vendégek figyelmét, hogy sütkérezdénk büféjében friss saláta, káposzta és lucerna is kapható. Jaj, gyerekek! Imádom a zenét! Halljátok, milyen állati jó udat ez a francia dacsli! Adta kis tacskói, neveletlen kis kecskéi! Miért bömböltetitek ugyanokat a táskarádiókat? Nem elég a hangszórókat hallgatni egész nap! Kapcsolj ki, Hede! Hadd élvezze az öreg vicsorogi mester a csendet! Kapcsoljuk ki mi is, ebtársak! Legalább meghallja ez a vén kutyafej, hogy mitől kíméltük meg eddig! Majd adok én nektek vén kutyafejet, azt a lerágatlan sonka csontját neki! Azt hiszitek, amiért kifeküdtem ide a napra sütkérezni, mindjárt meg is süketültem! Hallok én minden arcátlan megjegyzést! Csak arról beszéltünk, hogy majd mindjárt visszatetszik sírni a tánczenénket. Még hogy én? Aztán miből gondoljátok ezt? Ha? Mert az a hangzavar, az semmi sem volt ahhoz képest, mint mikor 3 macska és 9 csirke beszekszik. Az a gumicipőben ugráló bolháját neki! Csirkék! Macskák! Lesz mindjárt csönd!
elhallgassatok, mert ha én oda megyek, hátra kötöm a sarkatokat! Mi csak azt mondjuk nekik, Vicsorogi bácsi, kérem, hogy ne nyávogjanak, csip, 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 csip! Ne, úgy ne nyávognánk, ha egyszer nyávogni való kezdünk, vagy ne! Úgy elnyávogtok, csip, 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 nem is nyávogás már ez, hanem vernyogás, csip, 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 csip. Igazán, Vicsorogi bácsi, mi éneket tanulunk anyukánk születésnapjára. Hát ez nagyon szép, mondhatni nemes gondolat, de épp itt jutott eszetekbe, ahol ennyien sütkérezünk, pihenésre megy, kikapcsolódásra vágyva. Anyukánk egész napra befizetett bennünket a sütkérezdébe. Bennünket is csip-csip-csip, de nem lehet kibírni a ti keserves kordikálástok miatt csip-csip-csip-csip-csip-csip-csip-csip-csip. Pum! Csirkék, macskák! Kis csatapoti! Képzeld! Összevesztek a csibék meg a kis macskák! Mert a macskák folyton vernyognak! A mamájuk születésnapjára akarnak valami dalt betanulni, ami magában véve igen szép és nemes! Csak hát igazuk van Tacskóéknak meg Gidáéknak, kibírhatatlan. Persze, mert hamisan nyávognak szegényként. Na majd én tanítom őket egy kicsit. Cicuskát! Figyeljetek csak rá! Gyertek, énekelünk! Várják a kijáratnál. Görény Gizikét várják a kijáratnál. Vicsorogi! Miau! Meg ti is, csibék, tacskók, kiskecskék! Most hallgassátok meg, milyen szépen nyávognak a cicuskák. Na? Ez igen, ez már valami. No, csirkék, mit szóltok hozzá? Nagyon szép volt. Ti meg, kis tacskók, húzódjatok kicsit összébb, hagyjusson Dorombolkának is szép napos hely. Ide heveri, Dorombolka, itt olyan finom széna illat terjeng a levegőben. Ide, Dorombolka, itt jár egy kis enyhe, szellő is, nagyon kellemes. Ó, köszönöm, de jó lesz nekem akárhol. Nem, úgy van ám az, Dorombolka, aki ilyen áldozatkész, hogy képes egész délután három botfülű kis macskával beszélni. De most már úgy nyávognak, hogy még kutyafüllel is gyönyörűség hallani. Mondom, aki ilyen rendes, az tiszteletet érdemel. Dorombolka, te olyan ügyes vagy, bennünket, kutyákat is megtaníthatnál szépen, szépen. Kulturáltan. Vanítani. A szavamra ennek a tacskónak igaza van. Én nagyon szívesen, igazán mindig, amikor csak ráérek az egérfogás mellett, miau, örömmel. Nem akarod itt te, puli, te, vagy micsoda tiszteletlenség ez? Nem, igazán nem zavar. Mindig itt látok, Dorombolka, milyen jó helyed van, az egész sütkérezd a legjobb helye. Jé, szarkáné, szállj le, elférsz te is. Miau. Talán már hajnalban kijöttél helyet foglalni? Nem, csak délben. Te lógófülű mamlasz, neked szólok, te kölyök viszla ott! Hát nem látod, hogy árnyékot tartasz Dorombolkának? Állj már odébb, te egy kettő, mert nem... Ó,
Dorombolka, micsoda tisztelettel vesznek itt téged körül. Hiába mégis csak használtak a tigris csíkok, ha rövid ideig hordtad is. Miféle tigris csíkokról csárog itt, Szarkáné asszonyom? Miért? Vicsorogi, morogi, talán nem is látta Dorombolkát a tigris színre festett bundájában? Ó, nem. Jobb is. Te is felejtsd el, Szarkáné asszony, hogy olyan ostoba voltam, miau, és azt hittem, hogy holmi csíkokkal, meg ordításokkal, ijeszgetésekkel lehet tiszteletet kivívni. A filmhíradótól, a televíziótól, nem is szólva rengeteg fotóriporterről. Mind Dorombolkát fényképezik. Brum, brum, a meghatottságtól még brummogni sem tudok, de nem is lehet meghatottság nélkül kiejteni ezt a szót. Bolhavári vegyes kórus, hogy ezt megérhettük, hogy világhírű sütkérezdénk mellett most már kórusunk is van. És ezt Dorombolkának köszönhetjük. Dorombolkának, aki áldozatos munkával, időt és fáradtságot nem kímélve, az egész éjszakai egérles után nappal a sütkérezdében lankadatlanul csüggedést nem ismerve. Theobald Tiger az ismert bengáliai tigris kíván szólni. Szeretné, ha Miss Dorombolka néhány kedves szót nyávogna magnójára. Egy ilyen nevezetes rokontól ugyanis okvetlenül akar valami emléket hazavinni távoli hazájába. És ha hazamegy, feltétlenül fehérre festeti a bundáját, mert szeretné, ha otthon őt is olyan tisztelettel vennék körül honfitársai, mint Dorombolkát. Jaj, de ez tévedés, ezt ne tegye! Hagyd csak, Dorombolka! Azt majd megmagyarázod neki a műsor után. Elhangzott a Bolhavári sütkérezde. Mesejáték. Írta Bálint Ágnes. Ismertetjük a szereposztást. Dorombolka, Domján Edit. Szarkáné, Kismanyi. Tyúkanyó, Sós Edit. Lódanyó, Kelemen Éva. Kacsamama, Győri Ilona. Kecskemama, Csűrös Karola. Vicsorogi Morogi, Horkai János. Vadmacska, Táncos Tibor. Tacskó, Miklósi György. Gida, Gombos Katalin. Medve Mihály, Várhelyi Endre, Birkuci, Szuhai Balázs. Közreműködött még Holló Eszter, Kéri Edit, Pogány Margit, Zilahi Hédi, valamint Bolba Lajos és együttese. Rendezte Solymosi Ottó.